Bal. Bal jobb. Igen. Csak bal. Bal jobb. Fel, két forduló. Föld a kezed. Föld a kéz. Föld a kéz. Föld a kezed. Föld a kezed. Bal. Gyerünk. Bal jobb. Bal bal. Húzd vissza bal a kezed. Húzd vissza. Húzd vissza. Bal bal jobb. Gyerünk. Vedd fel a kezed. Rájuss két fordulót. Föld a kéz. Gyerünk. Föld a kéz. Fogd vissza a kezed. Vissza, dugd ki, és bele két forog. Meg. Bal, bal, jobb, forog, dugd ki. Vissza, és így lesz ki. Jobb, forog, dugd ki. Bele két forog. Ez a gyerünk. Szabad. Bal, jobb. Igen. Gyerünk. Dukking és bele két forog. Dukking, szakad, gyerünk. Még egyszer. Gyerünk. Bal. Bal jobb. És szálljuk egy forgót. Egyet csak, gyerünk. Húzd meg. Ez az. És egy felütés. Ez az, húzd meg. Azzal gyerünk. Nem a két, bal. Bal jobb. Igen. Gyerünk. Ez a föld a kezed, bal. És egy felütés testre. Húzd meg. És rá két forog. Kemjen be. Még. Föld a kéz. Bal. Bal. Bal jobb. Bal. Kell felütés. Húzd meg, felütés. Nyomja be. Nyomj a kezed. Bal, gyerünk. Bal jobb. Igen. Nyomja be. Nyomj a kezed. Gyerünk, bal. Bal jobb. Igen. Gyerünk, húzd meg. Nyomj a kezed. Csak bal. Kérlek felütés testre. Húzd meg. Bal jobb. Bal jobb. Igen. Gyerünk! Fölgess be. Ez a. Csak bal. Bal jobb. Rá két könyök. Húzd meg könyökből. Gyerünk. És lány vagy, gyerünk, gyerünk, gyerünk. Ez az. Fölő bal. Jön a kéz. Csak bal. Ez az. Bal jobb. Gyerünk. Igen. Ez az. Jön a keze. Csak bal. És rá egy felütés. Húzd meg. És rá két forog. Még háromszor és vége. Gyerünk. Egy, még kétszer. Még egyszer. Oké.